Idén május 26-31 között kerül sor a Lurkó Fesztivál harmadik kiadására, és már egy bejáratott, megszokott szervezési folyamat eredményeként várjuk a közönséget, kicsiket, értem ez alatt a tipegőket, óvodásokat, kisiskolásokat, tinédzsereket, középiskolásokat a színházba. Idén 2 felnőtteknek is szánt előadást is tűztünk a fesztivál repertoárjára. Mi erősen hinni akarunk abban, és hiszünk abban, hogy az ifjúság, a gyerekek személyiségfejlődése nagyban befolyásolható, szó jó értelmében a színházzal és mindazzal, amire a színház képes. Tulajdonképpen ezt a cél szolgálja a fesztivál, felhívni a figyelmet arra, hogy a színházzal való találkozást a legzsengébb korban el lehet kezdeni, és utána pedig végig és hosszan része lehet az ember életének, a személyiség kibontakozását segítve a gyerekeknek. A rózsaszín keretes szemüveget figyelemfelkeltő tárgyként választottuk a fesztiválra. Emléktárgyakat szoktunk adni a társulatoknak, akik meglátogatnak minket, és úgy gondoltuk, hogy ez egy kellően játékos és figyelemfelkeltő tárgy, amire a fesztivál logóját elhelyeztük. Sokat lehetne fecsegni arról, hogy mennyi aggodalomra ad okot a mai világ. És mi szeretnénk egy optimista gesztust tenni, úgyhogy ez a rózsaszín szemüveg, ez egy szimbolikus szemüveg. Maria sa îl poftește pe primul cântăreț. Fii binevenit, cântărețule, și ai fi și mai binevenit dacă ne-ai spune cine ești și de unde vii. Sunt dascălul Do, Maria ta. Mi se spune așa după una din notele gamei. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Iubesc muzica și din pricina aceasta locuiesc pretutindeni, deoarece muzica trăiește pretutindeni. Muzica, domnița mea, e frumoasă ca și tine, îți dă visuri și alin, tu asculți cum se cuvine. Muzica, domnița mea, are prieteni mulți în lume, fără vârstă, fără chip, prieteni buni și fără nume. Teatrul este un teatru pentru copii și tineret, de păpuși, adresat copiilor și mai ales celor care se simt copii. Și atunci nu excludem absolut nicio categorie de vârstă în acest sens. Numai vulturi ce iuți mai pot străbate și ne-am uitat jur împrejur din zare mai încoace, dar de găsit nu l-am găsit, nu l-am găsit și pace. E aici? Nu e aici. Nici aici? Nici aici. Unde o fi? O să știi? Unde e? Nu știu, bre. A juca pentru copii înseamnă a-i transpune într-o lume a basmelor și a poveștilor cu care ei au contact permanent, având în vedere imaginația și faptul că pentru ei răul aproape că nu există palpabil, dar este acolo încercând să facă diferența în viață. Și atunci faptul că tu joci pentru ei este efectiv transpunerea în această lume a poveștilor a ceea ce ei consideră că este bine și rău. Am venit din țări îndepărtate să te pețesc. Dar într-o zi când m-am uitat în apa râului, mi-am văzut chipul pocit. Un duh rău mi-a ieșit în cale. Mi-a furat chipul și mi l-a dat în schimb al său. A vrut să arăteze și sufletul cu spada, dar n-a avut puterea să o facă. El a fost, nu-i așa? Da, domniță, dar vraja avea să țină până când o fată cu sufletul curat ca al tău avea să-mi sărute cu dragoste chipul pocit, domniță. Și acum vraja s-a rupt, iar chipul tău a luat asemănarea sufletului tău. Hei, dar viața e lungă și vorbele sunt multe, să le tot asculți. Spune, Maria ta, o să dau semnalul de nuntă? Dă semnalul, crainice! Să înceapă nunta!
volt kapcsolva, miután szakítottunk zaklatónak nevezett el. Ebből van valami kedvesség, nem igaz? És különben is nem hiszem, hogy zaklatásról lehet beszélni, amikor csak levelekről, e-mailekről, telefonhívásokról, meg az ajtaján való kopogtatásról van szó. És csak 2-szer mentem el hozzájuk, vagy jó, oké, 3-szor, hogyha beleszámoljuk a karácsonyi partiunkat. De én nem számolom bele, mert egyszer megígérte, hogy arra el fog vinni, és különben is. Nem hiszem, hogy zaklatásról lehet beszélni, ha valaki magyarázattal tartozik neked. Ha magyarázattal tartoznak neked, az olyan, mint hogyha pénzzel tartoznának. És nem is csak egy 5-össel, hanem mondjuk minimum 5 vagy 600 ponttal. A kerekasztal az angol Theatre in Education módszert adaptálta a magyarországi körülményekre, ezelőtt 23 évvel, és ez alatt a 23 év alatt próbálja egyre fejleszteni, javítani ezt a módszert. Ennek az a lényege, hogy egy teljes értékű színházi előadás, színházi esemény tulajdonképpen az a 2-3 óra, amit együtt töltünk a résztvevőkkel. És a lényeg az, hogy valamiféle társadalmi problémát jár körbe egy ilyen előadás, a résztvevőknek az aktivitására is építve, tehát közös gondolkodás, közös játék során, közösen valójában a nézőinkkel, akik résztvevők is, velük közösen hozunk létre egy komplex színházi esemény. Van egy megírt szövege az egész produkciónak, és mindhárom alkalommal, amikor megállunk ebben a történetben és beszélgetünk a résztvevőkkel, akkor az azutáni részek, tulajdonképpen mindháromszor a közvetlenül azt követő rész az egy improvizatív rész. És akkor azokban a részekben hozzuk vissza mindazt, amit a kis csoportokban a résztvevőkkel megtárgyaltunk. Úgy gondoljuk, hogy a színház az a közösségi párbeszédnek egy ősi színtere, ami még az ókori Görögország színházában nagyon természetes volt, és ezt a funkcióját szeretnénk erősíteni mindenképpen.